Na, szevasztok! Újra itt, YouTube videóval. Egy kicsit megkomolyodtunk, határozottan. Itt van Kacsa. Sziasztok! Mi elhatároztuk Kacsával, vagy el akartuk, sokszor is elhatároztuk bizonyos körülmények között, hogy minőségi videókat szeretnénk gyártani. Ez eddig az 5 elhatározásból egyszer se sikerült, most jön a 6. Na most a 6. ennek jónak kell lennie. Mondtam Kacsának, hogy ez pacekul megválogatott pacek videó lesz. És Pacek lesz. mi más lenne, mint egy főzős videó, és megcsináljuk az igazi bushmár hamburgert. Nem úgy, mint az előző. Nem úgy, mert az boltból megvettük és feltuningoltunk, ez más. És teljesen mi fogjuk megcsinálni a hamburgert, pontosabban én, Kacsa a operatőr, vagy segítő, vagy cserélünk. Itt van, ezt inkább nem mutasd meg. Késő. Ahús egy kicsit. Ezek lesznek a hamburgerbe, és mitől lesz bushmár? Attól lesz bushmár, ha én csinálom, mint bushmár. Na akkor kezdjünk is bele. Másik kamera szemszög, egy timelapse következik. Na, el is kezdődhetnek a sütési folyamatok. Itt vannak a gyönyörű szép pogimogik. Smashed burger. Bedurrantjuk a gáz, kb. Egy ilyen a picikét nagyobb sütési módra fölvesszük. Egy nem sokat, kicsit, azért, hogy éppen, hogy tényleg egy ilyen hangya fasznit még éppen, hogy hát egy ilyen lehet kicsit sok lett. Ez megszagadt az üveg. Azért, de nem, ezt mondtam, addig kell egy kicsi, hogy nem ragad le a húspogi. Szépen elengedjük mindenhol, mert egyszerre megsütjük a 4-et. Elképzeléseim szerint ez így lesz. Jó, elegyengedjük az olajat. És akkor bele is helyezzük az első. De nem kell összenyomni? Az első, hát most egy picikét így megnyomogattam, a húspolgár sem meg kibaszott nagy volt. Jobb az meg még nem forró az olaj. Bocsánat. Szünet. Jó, oké. Na, már fölforró az olaj a gecibe, úgy, hogy már csappintam is bele az első húspogit. Picikét lejjebb vesszük a folyamatokat. Kész, ma meg is szül. Na most azért egyszerre négyet süssük meg? Hát úgy volt az első terv. Még szerintem még kicsit lejjebb vesszük. Oké, most ezt jól lenyomjuk. Amúgy jó lenne, hogy a kamerát nem csapná szét a zsír, bazd meg! Hogy megijedtem, hogy belelettem az elsőt. Igen, egy kicsikét forróra sikerült az olaj, mert még baszakodtunk. Beköp. Nagyjából alá, hoppá, ezt a szagérszívből be kéne kapcsolni. Nagyon köpede. Nagyon köp. Igen, hogy egy probléma, picikét magas volt a gázfok. Nagyon köp, azt meg. Kicsit megszaladt az olaj, mondjuk úgy. Kevés olaj, ugye? Nem sokat, kicsit. Abban bekért volna még egy, tök hülye vagyok, amúgy most jövök el. Nem hülye fajó, hanem nekem én szagonak kell lenni, hogy ilyen illat vagy milyen. Én nem is érnek illatot, bassz meg. Hát igen, mert meg lesz fázva. De kinyomolték belőle a szart. Mindent ki kell nyomnunk belőle. Bassz meg, lecsap ez a szar. De csap az olaj, mert valaki. Lehet azt nem, mert nedves volt a hús. De azért köp. Bassz meg sok olajat teszem, és most ki fog csapni az egész kicsába. Vigyázzat! Nem, még fagyjuk egy kicsit.
Pakolom ezt a sajtot. Sajt 1, illetve sajt 2. Még erre picit rányomunk, és hogy egy picikét ráolvadjon. Utána pedig egy kis takarítás, mert picikét elbasztuk az olajos arányokat, amíg egy picikét ráolvad, utána szedjük ki, és összerakjuk a burgert. Az első hús elkészült. Így néz ki. Így kell leszedni. Itt bele csinálja a másodikat. Jó, ez most sokkal jobban ment, mint a második. És már ezt most egyből... Úgy kell, úgy. De az a baj, hogy ez nem smasher, hanem ez egy ilyen helyettesítő dolga. Na, ez jó lesz. Vagy nem. Úgy is szét fog még ugrani, mert ez a fizika ő hatására, akár mennyire szétlapítjuk a hús, akkor még egy kicsikét össze fog ugrani, mert még folyadék van benne, egy kis zsír, és az mind ki fog jönni belőle. Ilyen kis zsomlék, igen, nem voltam hajlandó jó zsomlét szerezni. Ezt kibontjuk. Ezt se kellett volna amúgy tépni. Szóval. Ez egy nagyon jön ki, nem ilyen bű. Nem, komoly videó. Köszönjük egy kis kanalat. Igen, azt a kettőt azért nem sütöttük meg, mert ezt a videó ötlet nekem egy 2 órája jött a fejembe, és Kacsának nem volt túl sok ideje, úgyhogy most siettünk, megmondom őszintén. Nem sajnáljuk a szószt. Ez ugyanolyan, amit Balatonon ettünk. Tényleg. Rárakunk egy kis hammát. Kb. Így ennyit. Saláta. Jó, megrakjuk, egészséges. Rakunk rá bőven. Amúgy az én főzős videóm nem véletlenül szoktak kint készülni. Csak úgy mondom. Van egy csak 2 videóm volt, a csirkegirosz, meg a másik. Veszünk egy tányért. Így ezt rárakjuk, hogy gusztán nézzen ki. És a lényeg, melyiket tegyük rá, a csúnyábbikat. Még egy kis hamma. Csak így egy roppanós elem kedvéért. Bazd meg! Majd nyugodjatok meg, takarítunk, de tényleg, de most ez nem hiszitek el, de... És... Azt a kurva. És egy index képnek itt van a Bucsmár burger. Ez kurva jól néz ki, te. Várjál. Ez ilyen kis elegáns. Nem is lenne igazi hamburger készítés videó, hogyha nem kóstoljuk meg. Határozottal. Bazd meg! Az, nem viszi a ömlét a kés. Ez egy szarkés. Nem ugyan ez a... Elértem a belsejéig. Szétcsúszik ezek. Igen, nem állt szándékomba ketté vágni, de hogy azért, hogy Kriszi is megkóstolja, amit alkottam, ezért picit szétcsúszott.
közelít. Na és akkor meg is kóstoljuk, amit alkottunk, hát egészségetekre. Vélemény? Ez a Bushmar burger. De jó, faszán, nagyon jól átsült a hús, a szósz. Nem bír magával a gyerek, azt kieszik. Nem bír magával. Szerintem ez elmegy egy minőségi videóra. Hambukám, megeszem utána, meg kacsoljon a kóstolással, és az evéssel. Vagy csak következik a kóstolással, a telefonomat is le kell takarítsam, meg kibaszott rajtás. Kóstol meg, elméletileg én azt mondtam, hogy leelőzi a hamburgerbárnak a sajtburgerét. Nézzük. De ő pont tegnap evett. Látszik, hogy közben sok minden van benne. Azért ez meg van pakolva, bazdmeg. Amúgy pont a méret is jó, tehát hogy pont hozzáélik a húspogácsához. Ugye 2 fajta sajt, 2 fajta hagyma. Még nem tud beszélni. De most őszintén szerinted leelőzi a hambibárt, vagy nem? Jó. A hús az van olyan szinten. Éttermes szinten, ezt adnám étterembe amúgy. Amúgy én is, vagy ez nem ez ilyen kis büféska, mert ugye nem hamburger zsemlében van, hanem A zsemlében. suli büfébe, nem? Sőt. Sőt, annál több, ha az meg szerintem egy ilyen utcai ízének szerintem simán. Na, ez volt a Bushmar... Ez volt a Bushmar hamburger. Első minőségi videónk, reméljük, hogy Kacsa megvágja. És majd találkozunk egy Fortnite-os videóval azután. De meg fogja vágni, meg ezt is, na. Csőztök! Kivágjuk a többit a gecibe.